Aki egyszer felül rá, soha többé nem akar majd leszállni, állítják a lovasok. És a ló nem csak kiváló társ, akárcsak egy kutya nyugtató, gyógyító hatással is lehet az emberre. Ráadásul a már évszázadok óta megismert módszereket mára tudományos alapokra helyezték, és szakemberek segítségével kialakult a lovaglás terápiaként alkalmazható formája. Többek közt ezzel foglalkoznak a Magyar Lovasterápia Szövetség központjában, Fóton. A Magyar Lovasterápia Szövetséget a Nemzetközi Gyermekmentő Szolgálat alapította meg 1997-ben. Fő feladata a lovasterápiával és a terápiás lovaglással foglalkozó intézmények és személyek országos szintű összefogása. A Lovasterápia Szövetség központjában Fóton képzett szakemberek speciális lovakkal terápiás kezeléseket tartanak különféle problémákkal küzdő gyerekeknek. A gyerekeknek óriási élmény az eleve, hogy egy ilyen számukra nagy állattal, még akkor is, ha mondjuk csak egy pónilóval dolgozunk, hogy ők együtt játszhatnak, dolgozhatnak. És hát én azt láttam, hogy a lovak nagyon empatikusak, nagyon elfogadják a gyerekeket, elfogadják ezt a helyzetet. Nyilván erre a lovak is fel vannak készítve. És hát a gyerekeknek meg egy óriási élmény az, főleg a mai világban, ahol elég kevés tapasztalatot szereznek, véleményem szerint így a közvetlen természettel kapcsolatban. Tehát óriási élmény az, hogy egy ilyen helyen élőlényekkel körülvéve együtt dolgozhatunk, játszhatunk. És hát szerintem ami nagyon fontos az, hogy a gyerekek ezt az egészet tulajdonképpen egy játéknak éli meg, és ebben a játékban a ló a legfontosabb motiváló erő. A lovak közvetlen közelsége és már a velük való kapcsolat is nyugtató, gyógyító hatású lehet. A lovasterápiához és eredményességhez komoly szakképzettségű terapeutára és nem mindennapi lovakra van szükség. A kiválasztott állatokat több szempont alapján is vizsgálják, mielőtt terápiás lovakká képeznék őket. A hipoterápia területén gyógytornász vagy szomatopedagógus alapvégzettségű lovasterapeuták dolgoznak, és főleg a mozgásukban akadályozott páciensekkel foglalkoznak. A mi területünk ez a gyógypedagógiai lovaglás és lovastorna. Hát itt értelemszerűen gyógypedagógusok a lovasterapeuták. Hozzánk nagyon sokféle kisgyerek jön, elsősorban tanulásban akadályozott gyerekekkel, értelmileg akadályozott kisgyerekekkel, látássérült gyerekekkel foglalkozunk, de vannak a lovasaink között autizmussal élő kisgyerekek, hiperaktív, figyelemzavaros, enyhébb magatartás problémás gyerekek is. És hát a harmadik legfiatalabb ág, ez tulajdonképpen ez a pszichológiai lovasterápia, ennek még az elnevezése is változóban és kialakulóban van. Itt pszichológus alapvégzettségű szakemberek dolgoznak, és olyan típusú problémákkal foglalkoznak, amik eleve a pszichológusok kompetencia körébe tartoznak. A lovasterápia valójában gyűjtőnév, 3 különböző szakterületet foglal magába. Más-más képzettségű szakemberekre van szükség az egyes területeken, akik a különböző sérült gyerekekkel, fiatalokkal foglalkoznak. Nagyon fontos a lovaknak a mérete, természetesen azt minden esetben a pácienseinknek a méretéhez érdemes igazítani. Aztán nagyon fontos az, hogy a lónak épp mozgása legyen minden jármódban. Nagyon fontos a vérmérséklet és a munkakedv, tehát hogy nyugodt legyen, érdeklődő, szeressen dolgozni, nyitott legyen az új dolgok iránt, hiszen itt számtalan új szituációval kell a lovaknak megismerkedni. És hát ami még nagyon fontos, és kiemelném az életkor, általában mi úgy gondoljuk, hogy az 5 év feletti lovak alkalmasak igazán a terápiás munkára, hiszen az 5 év alattiak azért még kicsit ilyen fiatalok. És ami még fontos a lovaknak az ivara, mi főleg kancákkal és heréltekkel dolgozunk, és hát az a általános véleményünk, hogy a mének bármennyire is jól működnek egy épp lovassal, erre a terápiás munkára nem igazán alkalmasak. Most elmeséled, hogy itt mit szoktatok csinálni? Nem, ez is titok. Csak ókat lehet. Dorka, is régóta lovagolsz már a Perlén? Még nem. Nem? De már megszerettétek egymást, ugye? Nézd, Jaj, de szépen befontad a Perlének a sörényét. Gyönyörű, gyönyörű. ez rásnek például jó. Hát nem biztos, hogy most megrázza. Megrázz? Hát most lehet, hogy nem akarja. Mit csinálom? Csináld meg neki, úgy te megrázod neki. Azaz. Jó, csak a feneked az nem mozogjon, csak a kezed. A Magyar Lovasterápia Szövetség Fóti központjában hetente több mint 100 kisgyermek fordul meg. A szövetség céljai közt szerepel, hogy egyre több ilyen központ jöhessen létre országszerte, és mindenhol megfelelően képzett szakemberek foglalkozzanak a gyerekekkel. Lovasterapeuta pedig nem válhat akárkiből.
A mi fő feladatunk az, hogy segítsünk másoknak. Én úgy gondolom, hogy azok az emberek tudnak talán a legjobban segíteni, akik viszonylag saját magukkal békében vannak és kiegyensúlyozottak, hiszen így nem a saját problémáikra kell, hogy koncentráljanak, hanem tudnak figyelni másoknak a problémáira is. A terápiák népszerűsítésén és a megfelelő szakemberek képzésén kívül a szövetség legfőbb céljaként a sérült gyerekek segítését, a külföldi páciensek fogadását és a lovasok versenyeztetésének megszervezését tűzte ki. Ennyi fért a Magyar Gazda mai adásába, jövő héten ugyanebben az időpontban jelentkezünk. Viszontlátásra!